tengerpart. Igen, tengerpart. És a tenger. Ez a kis dörgölődző, ugye? Itt szoktatok dörgölőzni. Vakáció! Hát sziasztok, jó reggelt! Itt az utolsó tanítási napon, ma 6. hó 19 péntek van, és arra gondoltam, hogy ezt a hétvégét megörökítem vlog formájában. Minden nap fogok valamit ide videózni nektek a YouTube-ra. Vannak programok és tervek is, és hát akkor belecsapunk a nyári szünetbe ezzel a videóval. Ma van az utolsó nap ugye a suliba, elvittem a gyerekeket. Most délelőtt, mivel egyébként rövid nap van, rövidített óra, délbe kell menni Vivikéért, Marci meg ugye maximum délig van, de neki termet kell díszíteni, mert ballaktatnak, mindegy. A lényeg, hogy sok dolgot már nem lehet csinálni délelőtt, úgyhogy arra gondoltam, akkor vlogolok. Annyi, hogy ki fogom pakolni a gépet, rendbe rakom a körmömet, el fogok menni a postára, és elmegyek a repontra. A délután további tervei, ugye elkezdődik a nyári szünet. Legelőször is kókuszgolyót fogunk készíteni, mert van egy megbontott kókuszom. Egyelőre nem pakolunk ki az iskola táskából, hagyjuk ott, hagyj ülepedjen a sok tankönyv, nem is akarunk rá gondolni. Délután kint leszünk meg, itthon vagyunk, tehát semmilyen stressz nem lesz rajtunk azzal kapcsolatban, hogy holnap korán kell kelni, meg menni kell, de ez félig igaz, mert hogy a szombatot, az első nyári vakációs napot Szilumamánál fogjuk tölteni, lesz medence, lesz bogrács, lesznek cicák, így ez a szombati napunk az egész nap ott fog zajlani, reggel 9-től este 6-ig, és a vasárnapi nap pedig itthon fogjuk tölteni, és ha minden jól megy, grillezünk, szóval ebbe a videóba ezeket a mozzanatokat láthatjátok majd. Most megyek, megreggelizek, nem tudom még mit eszek, de ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a videóban. Na, 3:49 van, zenét hallgattam, és kifestettem magamat, hajam fel van itt csatolva, és kifestettem a körmömet, és akkor indulunk a postára, mert lehetne úgy is csinálni, hogy akkor délre kell menni Vivikéért, és előtte megyünk a postára, de ez a posta kiszámíthatatlan, tehát ha nincs senki, akkor is 45 perc a várakozási idő, és akkor most azt így letudjuk. Itt vannak a nyertes utalványok, ezeket fogom feladni, és még bemegyünk a repontra. Mondom én, hogy 1 óra, 9:40 most értem haza, és úgy, hogy igazából a postán nem volt semmilyen probléma, a repontnál volt, tehát 3000 forintnyi üveget vittem vissza, 1700 forint kiadta. Utána betelt, megint betelt, ezt nem tudom hányszor játszottuk el, kiléptetett az alkalmazás, úgyhogy végül is azért a 2000 pár száz forintért meg kellett dolgozni, ráadásul a postán, képzeljétek el, 2 levelet adtam fel ajánlottan, és 2500 valahány forintot fizettem, konkrétan a repont ára akkor úgymond el is ment a postára, és még rá is kellett pótolni, vettem ez még ingyen volt a micsóleves, a kakaópor az már önköltséges 600 forint, ugyanis a kókusz golyóhoz nem tudom, hogy milyen kakaópor van itthon, úgyhogy még csak most fogok a tegnapi gépet kipakolni, a mosogatógépet, meg beindítok egy mosást, aztán gondolkoztam, hogy valamit enni is kéne, de már délre menni kell. 2 opció van, az első, egy ilyen faszakis zöldséges tonhal konzerv, pirítóssal, a második meg szendvics. Na, kipakoltam a gépet, főztem egy kávét, jeget rakunk bele, és tejet. Mostanában ilyen jeges kávét szoktam inni. És képzeljétek el, ezt így mutatom, mert ezt szerintem jól fog így kinézni a kamerám. Szóval, hát ezek a kupakok engem kikészítenek komolyan, mindig arra folynak, amerre nem kéne. Szóval, múltkor jött egy komment, és jelezte is a telefonom, hogy jött, de mire ráléptem, eltűnt. Tehát vannak ilyenek, hogy egyszerűen bebagol ez a dolog.
pedig érdekelt volna, csak az első részét tudtam ugye elolvasni az értesítésekbe, és annyira szívesen válaszoltam volna, szóval akinek szól, azt szerintem biztos fogja tudni. Valami annyit tudtam elcsípni az első mondatból, hogy de jó, hogy neked ennyi mindenre van időd. És ezt az alá, a videó alá írta, ahol ugye hajat mostam, meg elkészülődtem, meg így szempillát ragasztottam. Igen, na szóval erre szeretnék reagálni. Először is mindenkinek arra van ideje, amire akar. Ugyanis tudom, én is voltam a mókuskerékbe, dolgoztam más keze alá. Több helyen is dolgoztam egyszerre fillérekért, de volt szabadnapom, és akkor a szabadnapomat én nem takarítással töltöttem, hanem akkor is fordítottam magamra igényt. Tehát ami engem kikapcsolt, legyen az egy sminkelés, legyen az egy DM vásárlás, ilyenekkel töltöttem, mert hát nyilván általában ugye hétköznapra esett a szabadnap, és a gyerek meg újba volt, akkor még egy gyerek volt. De visszatérve, másrésztről megértem ezt a frusztrációt, ami átjön így, ugyanis tudom, hogy az embereknek nincs idejük. Nagyon is tudom, ugyanis én is benne voltam nagyon-nagyon sokáig, és nekem az volt egyszer az álmom, most hülyén fog hangzani, de én mindig annyira irigykedtem azokra, akik nyugodtan meg tudnak reggelizni. Nekem ez egy hatalmas törés volt, hogy nem lehet nyugodtan reggelizni, és amíg láttam, hogy a főnök megteríti a kis kockás terítőt és behozza az extra kajákat, ugye nekem csak az jutott, hogy esetleg a kocsiba megeszem gyorsan, amíg beérek a munkahelyre, vagy hogy gyorsan egy szendvicset. Tehát én megígértem magamnak egyszer, hogy ha megtehetem, akkor mindig egy jó reggelivel fogom indítani a napot, egy nyugodt, leülős reggelivel. Úgyhogy én nagyon-nagyon irigykedtem azokra az anyukákra, akik bevitték az óvodába a gyereket, és hazamentek reggelizni, mert nem dolgoztak, másrésztről tudtam, hogy nincs pénzük, vagy a férfi tartja el őket. Szóval ez megint ilyen kettős mérce. Ennek a munkának, mert nevezhetjük nyugodtan munkának, ugyanis bevétel van belőle egy jó pár éve, ennek ez az előnye, hogy igazából itt a nyári szünet is majd csak ugyanolyan, mint amikor nincs nyári szünet, ugyanis nem kell megosztani itt nekünk, és ez nem nekem a legjobb, hanem a páromnak. Nem kell kivenni a szabadságait arra, hogy a gyerekekre vigyázzon. A szabadságait úgy osztja be, hogy akarja, és tud pihenni. Soha nem is kértünk anyósoméktól ilyen téren segítséget, mert nagyon-nagyon idősek. Most már könnyebb amúgy nyilván, mert Marci 14 éves, de viszont Vivike, ő még ugye 8, tehát őt megint egyedül itthon nem lehet hagyni. Úgyhogy nagyon-nagyon hálás vagyok, mert vannak ezek a dolgok, amiket nem lehet megfizetni. Például ezt, hogy annyi idővel rendelkezel, amennyivel akarsz, de ez valahogy el kellett jutni egyik szintről a másikra, tehát tudom milyen az, amikor a két szülőnek, sőt nekem volt olyan, hogy nyáron kezdtem új munkahelyet egy helyen, és pont így augusztusban járt le a próbaidő, és ugye addig nem lehetett menni szabadságra, és akkor augusztusban ki tudtam menni 5 napot. Az évben nem is mentünk nyaralni, párom vett ki előtte szabadságot, és Marci akkor volt óvodás, és nyáron ment az ügyeletbe, mert egyszerűen nem tudtuk megoldani azt, hogy vigyázzon rá valaki, és szinte majdnem az egész nyarat óvodában töltötte, kivétel azt a 2 hetet, amit 1 hetet párom volt vele, és 1 hetet én, úgyhogy tudom milyen érzés, nagyon-nagyon gyötört a lelki furdalás, hogy nem tudok a gyerekkel annyit tölteni nyáron, mint amennyit kellene, és hogy tudna pihenni, de arra törekedtem eddigi életem során, hogy olyan helyet találjak, ahol jól érzem magam, és én osztom be az időmet, és itt bizony a YouTube-nál ez megvalósult, és én azt tudom mondani a kedves kommentelőnek, már nagyon hosszú lesz, hogyha neked nem jó, amiben vagy, változtass, ne nyavajogj. Ha te neked nincs erre időd, akkor valamiből vegyél el, hogy neked arra legyen időd. Szóval én azt tudom mondani, hogy én megértem, mert nekem se volt annyi időm, mint szerettem volna, de tettem érte. Szóval én nagyon-nagyon boldog vagyok, mert ritka az olyan hely, ahol nem szólnak bele, hogy mit csinálsz te nyáron, ugye? Na, elhűl a kávém, ezt megiszom, aztán még felporszívózok itt, de most eltűnök, és akkor még beszélgetünk úgyis.
Ilyen, macikám, mondjon, macikám, mondjon, macikám. Nyunyi, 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 nyunyi. Ó, de csinos vagy te. Úgy döntöttem, hogy mégiscsak így a záró napon egy különlegeset fogok enni, ez pedig krumpli lángos, amit itt Debrecenben nagyon szeretünk. Krumpli, megfőtt krumpli és lisztet összekeverjük, tehát ugyanaz, mint a nyokkinak az alapja, csak nem kifőzzük, hanem pici olajon lepirítjuk. Tehát láthatjátok, hogy pici olajon. Én most ezt palacsintasütőbe csinálom, ez lesz az alapja. Na nézzük bal kézzel, hogy megy. Figyelj, ott van. És akkor tortilla helyett most ezt fogom használni, és rakok bele minden földi jót, úgyhogy készül az ebéd. Na jó, hát ez ennyi. Felvettem egy kóstolást, ugyanis hát úgy döntöttem, hogy csak csinálok valamit. Úgyhogy krumpli lángos készült, majd abban a videóban láthatjátok, de isteni. 2 krumpli, egy kis liszt, tejföl, sajt, kimcsi, uborka, csemege, sertéskaraj. Ezt most gyorsan bepuszilom, és egy 10 percben is indulok Vivikéért. Még megyünk a boltba, mert most jöttem rá, hogy a nagy okos asszonyság délelőtt nem vett semmit, csak visszaváltotta az üvegeket. Nem vettem kólát, viszünk holnap a vendégségbe egy Coca-Colát. Kókuszgolyót ezt készítünk, úgyhogy éhesen meg nem akarok menni a boltba, mert akkor felvásárlás lesz. Na elindulok, így mindjárt 10 perc múlva jönnek ki az iskolába. Még azt akartam mondani, hogy végre nem kell korán kelni, úgyhogy ez is jó a nyári szünetbe többek közt. Nyilván nem lesz rajtunk a stressz, hogy készülni kell, meg ezt kell beadni, azt kell beadni, 6 fele jegyzetelni, hogy már tényleg az ember nem tudja, hogy hol van. 1000 éve nem ittam ilyen ízesített sört, körte alma, úgyhogy most megkívántam, ezt behűtöm ide. Ez pedig, ugye tegnap nem fog beférni, akkor ide. És ez pedig, ugye tegnap előtt vettem a Lidlbe, ezt mára tartogatom péntek estére, ilyen vakációs, megünneplős kis koktél. Hazajöttünk, és akkor megnézzük az eszközdobozt, amit szeptemberben adtunk be, hogy mennyi hiányzik belőle, és mi hiányzik belőle. Úgy látom, hogy azért itt volt használva a dolog, bár volt, amit így utólag vettünk le. Aha. A Marcié viszont érintetlen, nem volt használva, úgyhogy haza se hoztuk, az marad ugyanúgy 8-ra. Úgy látom, idén csak a Vivikéjét kell majd rendezni. Na, kiszedtem a szárítógépből a sikerült zsebkendőt is szárítani, szuper, úgyhogy hajtogatok. Szóval, mit fogunk csinálni, Vivike? Második osztályos könyvemből megcsináljuk a kókuszgolyót. Tehát a nagy receptúra, ez ebbe a könyvbe lesz, és itt van a recept, úgyhogy állunk is neki, megnézzük, hogy milyen lesz ez a recept. Itt van, hogy mi kell bele. Megybefőttet nem fogunk belerakni, mert nincs, meg nem is szeretjük, úgyhogy készítsük el. Itt vagyunk, kicsit csökkentettünk az adagon, mert ez egy hadseregnek lett volna elég, úgyhogy mérleg hiány csak ilyen sac-per kávéért csináljuk, és akkor megy bele még olvasztott margarin. Készült, de nem ajánljuk ezt a receptet, mert nagyon száraz volt, úgyhogy mi 1 millió tejet öntöttünk még hozzá, és még így is száraz volt. Neked hogy ízlik, Vivike? Nagyon jó. Na, én is megkóstolok egyet, és akkor megnézzük. Amelyikbe, hogyha belehal, vannak benne ilyen kis darabokra. Kókusz darab? De most ilyen újfajta ilyen kókusz volt. Hát akkor meg is kóstoljuk. Kis porcukor mehetett volna még bele, nem? Nem. Így is nem. Nem rossz, csak nekem egy kicsit nyugvenyelős. Lehet, hogy ez a nyugodtság, vagy nem tudom mi miatt, de uzsonna, zsíros kenyér, kovászos kenyér, paradicsom, paprika, és ugye iszom hozzá ezt a finom kis sört, körte almás. Na, közben Marci hazaért a ballagtatásról, illetve a pakolásról, én pedig duolingózni fogok, és mivel telefonon szoktam duolingózni, viszont hogy meg tudjam nektek mutatni, hogy milyen szinten állok most így 1 év duolingó után, ezért a gépen elindítottam, amit még soha életemben nem, szóval lefordult a kamera, amit még soha életemben nem csináltam, hogy a gépen elindítottam, de most akkor így fogok, mert akkor itt telefonnal meg tudom közbevenni a dolgokat. Na nézzük. Quante volte al mese devo venire? Quante volte al mese devo venire? Al mese devo venire. Nagyon másik gépen. Quanti dolori ha? És ugye itt az van, hogy nem magyarra kell fordítani, hanem angolra. Quante birre beve al giorno? Quante birre beve
Al giorno. Forse fa troppo giardinaggio, signore. Lei fuma, signora? És sajnos ebben a részben nem volt olyan, hogy beszélni kellett volna, úgyhogy ezt nem tudtam nektek megmutatni. Na, elbúcsúzni jöttem ide a mai napra, ebbe a vlogba, ugyanis főzni fogok, vagyis már elkezdtem a főzést, kereken 5 óra van, mindjárt bekapcsolom a párrel, szívott zenét fogok hallgatni, a menü nekünk pirított hamburgerzsömle, grillezett csirkemellel, ilyen lila hagyma csatnival, nem tudom, hogy mennyire látszik, lila hagyma csatni, ugye balzsamecettel készül és cukorra, a gyerekek lángos tésztát kértek, az már ott pihen, hol van? Ott van. Úgyhogy nekünk meg lesz benne ez a lila hagyma lekvár, uborka, majonéz, grillezett csirkemell, egy ilyen kis könnyedebb hambi az estére. Majd mutatom nektek, hogy hogy nézett ki. Találkozunk holnap, megyünk Szilvi mamáékhoz, reggel 9-re már jönnek értünk, már összepakoltuk a strandcuccokat, fel van engedve a medence, reméljük, hogy meleg is lesz és jó idő. Úgyhogy tartsatok velünk holnap is, a nyári szünet legelső egybefüggő napján. Na, megyek főzök, mert sose fog elkészülni a vacsi. Fél óra alatt összedobtam a hamburgert, és figyeljetek, találtam egy tök jó dolgot, ugye párom még a gyorsuméknál van, úgyhogy meglepem, mert holnap ő lesz mindegy, sofőrködni fog lényegtelen. Az a lényeg, hogy én becsomagoltam így a hamburgereket, mintha hoztuk volna egy helyről, elpakolok mindent, és majd megmondom, hogy hoztam a helyi büféből, és kíváncsi vagyok így, hogy nem tudja, hogy én készítettem, mi lesz majd a reakciója. Úgyhogy egy kicsit át fogom venni, és akkor megmondom, hogy 1500 forint volt. Úgyhogy ezt terveztem, ebbe beleszóltam egy fogpiszkálót, mert ez az enyém, ebbe kisebb a hús. Vagyok amatőr, beleraktam egy szatyorba. Na, meglocsoltunk mindent, hátul a paradicsomot is, a cicák ettek. Hé, ki kukucskálod? Sziasztok! Csopó bent van, ugye? Jó. És a mai termés pedig ennyi lett. Hát jó reggelt, sziasztok! Itt a szombati napon 5 perce keltem föl, mindjárt lemerül a telefon, töltőn leszek, majd mamáiknál fogok maximum videózni. 9-kor indulunk, úgyhogy gyorsan reggelizünk. Vivike kókuszgolyót, Marci kaktuszjégkrémet. Ugye nyári szünet van, én ezzel nem szoktam már így fent akadni. Én pedig majd valamit bekapok, és akkor ott leszünk, bográcsozás lesz, pörkölt lesz, viszünk kókuszgolyót, viszünk ilyen meggyes pitét, ezt anyósom küldte, de nem eszi senki, úgyhogy elvisszük oda kókuszgolyót, rákcsákat, Coca-Colát, ott leszünk amúgy estig, majd párom is csatlakozik munka után, egészségedre Vivike, majd párom is csatlakozik munka után, bográcspörkölt lesz, és még valamit akartam mondani, ja, így a szünet első napján tudtam volna még egy kicsit aludni, de ez van, most 5-től leszek, és akkor Szilumamától hozok egy kis részletet, mivel esti 6-ig leszünk ott, nyilván nem fogom belerakni a videóba, csak amit gondolok, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ezen a csodás nyárkezdő napon. Ó, de szép lett ez is! Szia, Luca! Ó, de rég láttalak! Mátyás is itt? Szia! Hát szia! Ó, Vika, gyere, simogass meg! Mimi, nézd meg! Ó, de cuki!
Hát sziasztok! Jöttem lezárni ezt a vlogot, hát nem így terveztem, ma már másnap van, sőt mindjárt ennek a napnak is vége. Ugye tegnap voltunk Szilumamáéknál, és a mai program az lett volna, hogy délután grillezünk. Debrecenben és környékén hatalmas vihar volt, ágakat tört, fákat csavart ki. Nálunk is volt vihar a faluban, tehát hatalmas eső esett, dörgött, villámlott, úgyhogy a grillezés elmaradt az időjárás miatt, se baj. Eljöttünk ide az Aldiba, párom beugrik macskakajáért, és visszafele pedig bemegyünk a Mekibe, úgyhogy a grillezés elmarad, viszont hozunk Mekit, és akkor én úgy gondoltam, hogy én ezt a videót most így vasárnap este lezárom. Hát nem lett benne minden, amit akartam, sőt volt egy nagyon jó kis péntek esténk, azt nem is videóztam nektek, kipróbáltunk egy pár ilyen új társasjátékot, és unóztunk, meg hát nyilván paradicsomokat locsolunk, ma is locsolni kell, mert azért volt eső, de annyi nem, hogy jó legyen. Ugye tegnap elmaradt a locsolás, hogy mamáiknál voltunk, úgyhogy ez vár még ma ránk. Egyébként brutálisan meleg és ilyen füllett idő volt, úgyhogy én délután mielőtt jöttünk ide megfürödtem és hajat mostam, és most nem szárítottam meg, csak ilyen szél fújta. Nagyon-nagyon jól éreztük magunkat Szilumamáéknál, szerencsére ott nem volt vihar, jó időt fogtunk ki, ma pedig még volt az az ebéd, amit küldtek, úgyhogy főzni se kellett, úgyhogy igazán ki tudtuk magunkat pihenni. Én 8:30-kor keltem föl, nem tudom mikor aludtam mostanában ilyen sokáig, de én ezt a videót lezárom. Ennyi lett volna már ez a videó. Szerintem, amit gondoltam, mindent beleraktam. Remélem nektek is jól telt a szünidő első hétvégéje. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk egy következő videóban. Legyen szép napotok! Sziasztok!